Sziasztok! Ebben a videóban most kifejezetten azokhoz szólok, akiknek festett, szőkített, töredezett, roncsolódott, rossz állapotú a hajhosszuk. Tudjátok, hogy amióta megszületett a kisfiam, és lement ez a szoptatós időszak, nagyon kihullott a hajam, erről ugye mutatok is képeket, egy csomókba hullott valóban, és azóta nagyon nagy hajregeneráló, hajnövesztő időszakban vagyok újra. Itt most egy nagyon friss képet szeretnék nektek megmutatni, ami mutatja, hogy mennyi új hajszállam nőtt, és tényleg nagyjából egy ekkora részen már sokkal dúsabb a hajam, mint az összes többi helyen, szóval küzdik magukat vissza a hajszálaim. Korábban már beszéltünk ugye a fejbőrápolásról, fejbőr serkentéséről, most viszont kifejezetten a hajhossz ápolásáról fogunk beszélni a Silky Way termékeivel. Hogyha ilyen búgó hangot hallotok, akkor elnézést, de ugye most már kertesházban lakunk, és esküszöm nektek, hogy valaki mindig füvet nyír. A már megszokott módon fogunk beszélni a hatóanyagokról, meg a miértekről, hogy miért is jó ez a hajnak, ez a termékcsalád, illetve mutatom majd használat közben is. Ha a hajnövesztés, ha az egészséges hajállapot fenntartása, vagy a már nagyon roncsolódott hajnak a javítása a cél, a The Silky Way hajregeneráló csomagja, az mindenképpen jó lesz a számodra, és most nézzük is, hogy miért. A hajad 97%-a keratinból áll. Hogyha csökken a hajadban a keratin szint, akkor a haj sérülékenyebbé válik. A Silky Way termékcsaládnak ugye 2 fő hatóanyaga van. Az egyik maga a keratin, a másik pedig a selyemfehérje. Ezek a termékek segítenek visszatölteni a keratint a hajadba, a selyemfehérje pedig azért kell, mert az tulajdonképpen a keratinnak így a segédanyaga, és segíti a keratinnak a mélyebbre szívódását. Amit észrevettem használat közben, az az, hogy nagyon gyorsan megszáradt a hajam, aztán utána olvastam, hogy ez is maga miatt, a termékcsalád miatt van. Ugyanis a termékek speciális vízlepergető komponenseket tartalmaznak, ugyanis a haj vízes állapotában egyrészt a legsérülékenyebb, másrésztről pedig az egészséges, ellenálló haj, aminek zárt a külső kutikula része, az egyébként hidrofób, tehát víztaszító. Amikor valakinek nagyon szívja a haja a nedvességet, az már egy jel arra, hogy sérült. További 2 fontos hatóanyag van, az egyik a pantenol, ugye a pantenolról a bőrápolásban már beszéltünk, hogy ez egy ilyen nyugtató, regeneráló hatóanyag, viszont a hajápolásban is hasznos, ugyanis képes kapcsolódni a keratinhoz, ezáltal pedig segíti a hajnak a saját regenerálódását. A hajolajnak pedig a fő hatóanyaga az argánolaj. Láthatjátok, hogy itt van, amit most kaptam, és itt van az én sajátom, de ebből én már elfogyasztottam egy nagyobb kiszerelést, egy kisebbet, és ez már a harmadik, évek óta kirobbantatlan a hajápolási rutinomból, viszont én ezt nem hajmosások után szoktam közvetlenül használni, én általában reggel vagy a délelőtt folyamán mosok hajat, hanem este, mielőtt lefekszem, minden este bedolgozom a hajvégeimbe, és akkor felrakom a hajamat egy ilyen védő kis laza konyba, és úgy megyek aludni. Most pedig nézzük is használat közben ezeket a termékeket, és még egy kicsit beszélünk róluk. Ahogy mondtam, én hajat mosni általában délelőtt vagy reggel szoktam. Ez egy ilyen kialakult dolog nálam, mivel vékony szálú a hajam, és így kicsit mindig úgy érzem, hogy tovább tart a frissen mosott hajérzés. Viszont, ami nagyon fontos, hogy mindig duplán samponozom a hajamat, először így a nagyját lemosom a hajamról, utána pedig jöhet a jó alapos második samponozás, átmosás, és bő vízzel kiöblítem, arra érdemes figyelni, hogy ne legyen túl forró a víz. Ezután, hogyha használtok maszkot, ami alapvetően akkor ajánlott, hogyha tényleg sérült a hajatok, ugye a maszkok azok mindig feltöltik a haj szerkezetét, tehát igazából ez egy olyan terméktípus, amivel nagy változást tudsz elérni a hajadnál, de amit elkezdtem mondani, hogy soha nem tocsogósan vizes hajra tesszük föl őket, hanem először kinyomkodjuk belőle a vizet, és ilyen törölköző száraz hajra használod, nagyjából így a fültől lefele, tehát azért ezt már nem érdemes a hajtőre rakni, mivel zsírosíthatja a hajadat.
Amikor használjátok akár a maszkot, akár a kondicionálót, akkor vagy készítsetek oda egy ilyen nagyobb fogú fésűt, nekem is volt ilyen, csak a költözéskor valahova elvesztettem, vagy pedig, ahogy én is csináltam, az ujjaitok segítségével fésüljétek bele a termékeket a hajatokba, így sokkal szebben el tudod oszlatni, és egyébként sokkal jobb is lesz a végeredmény. A maszkokat mindenképpen hagyjuk hatni 5-10 percig, én ez alatt az idő alatt megcsináltam a bőrápolási rutinomat, illetve fogat mostam, aztán lemostam a maszkot, és jött a kondicionáló. Sokan nem tudják, hogy most miért van szükség maszkra is, meg hajbalzsamra is. A maszk az alapvetően feltölt, a hajbalzsam pedig lezárja a hajnak a külső kutikula rétegét, tehát belemegy a cucc, lezáródik a haj. Hallottam már olyat is, hogy fodrászok azt ajánlják, hogy akinek vastagabb szálú a haja, az használjon maszkot, akinek vékonyabb, az meg használjon kondicionálót. Ez lehet, hogy bizonyos termékcsaládoknál így van, de a Silky Way-nek a protokollja mindenképpen azt ajánlja, hogy maszk után is használj kondicionálót. Amit viszont be kell valljak, hogy mindig elfelejtek, most is elfelejtettem, az a hővédő. Nem tudom, én egyszerűen nem bírom magamat rávenni. Nem az, hogy nem bírom magamat rávenni, semmi ellenérzésem nincsen a hővédőzéssel kapcsolatban, egyszerűen mindig elfelejtem. De egyébként szuper a Silky Way-nek a hővédője is, mert nagyon könnyed, nem olajos, inkább vizes állaga van, úgyhogy a vékonyabb szálú hajúaknak is szuper lehet. Mondjuk hozzáteszem, hogy azért én nem szoktam besütögetni, vagy kivasalni a hajamat, én egyszerűen beszárítom is ennyi, bár tudom, hogy az is hőhatás, és elméletileg oda is kellene a hővédő, de mint mondtam, én ezt mindig elfelejtem. A másik, ami még jó tipp lehet, bár én soha nem próbáltam, még megmondom őszintén, az a mikroszálas törölköző. Egyszer biztos, hogy be fogok szerezni egy olyat, nekem sima pamut törölközőm van, de amire mindig figyelek, hogy nem dörzsölöm szét a hajamat a törölközővel, hanem tényleg mindig csak fölítatom róla a vizet. Ebből az állapotból indultunk hajmosás előtt, itt egyébként nekem 4 napos volt a hajam, és ez lett a végeredmény, jó hatalmas hajtömegeket. Egyelőre nálam ne várjatok, mint mondtam, még bőven regenerálódás alatt van a hajam, viszont amit érzek, hogy tényleg nagyon-nagyon puha lett. Nekem, ami továbbra is biztosan meg fog maradni ebből a termékcsaládból, az a hajolaj, illetve szerintem be fogom emelni a kondicionálót és időnként a maszkot is. A sampont csak azért nem, mert nekem elég gyorsan zsírosodó a hajam, és oda én szeretek inkább ilyen szalicilsavas, vagy egy kicsit ezt a zsírt jobban oldó samponokat használni. A The Silky Way termékeit megtaláljátok a márkának a webshopján, illetve már számos helyen. Én például legutóbb láttam őket a Rossmannban, de képzeljétek, még az Interspárban is. Remélem tetszett nektek ez a videó, ha maradt még bármi kérdésetek, akkor pedig tegyétek fel kommentben. Ne felejtsétek el a videót lájkolni, iratkozzatok fel a csatornára, nyomjátok meg a csengőikont, hogy mindig kapjatok értesítést, amikor feltöltök egy videót. Illetve akkor is írhattok kommentet, ha csak segíteni szeretnétek nekem, hogy ez a videó minél több mindenkihez eljusson. Köszönöm, hogy itt voltatok, további szép napot, jó hajápolást, sziasztok!